Greetings from the internet field. Üdvözölünk az internet világából. No, those were there. Okay. Okay. I was thinking about two words. A kettő szón gondolkoztam. És which language I'm speaking? I don't remember. Milyen nyelven is beszélek? Okay, one of the words is competition. Az egyik szó az versengés. And another word is comparison. És a másik szó az összehasonlítás. Okay, so competition and comparison. Szóval verseny és összehasonlítás. Recently I was actually facing both of them. Nemrég mind a kettővel találkoztam. In different kind of situations. Különböző szituációkban. And that was interesting just to kind of just watch and observe. És érdekes volt csak állni és nézni. You know what people do. Mit csinálnak az emberek. How they react, how they think. Hogyan reagálnak, hogyan gondolkoznak. And I thought like how world relates to these two principles. És gondolkoztam azon, hogy a világ hogyan viszonyul ez a kettő fogalomhoz. Because in the world these two things are actually encouraged very much. Mert a világban ez a kettő dolog nagyon bátorítva van. In order to get better quality of service. Ahhoz, hogy jobb kiszolgálást kapják például. Or make better products, sell it better. Vagy jobb terméket csinál, jobban ad el. That's why companies are competing. Ezért cégek versenyeznek egymással. Comparing each other. Összehasonlítják egymást. To get better. Hogy jobbak legyenek. To win the market. Hogy nyerjenek a piacon. But then I thought, okay, competition in relationships. Aztán gondolkoztam azon, hogy verseny a kapcsolatokban. In families. Családokban. Maybe in teams. Talán csapatokban. Just recently we've been in one of the stores and you see like in the back of the store you see the rules how the team should work. És nemrég voltunk egy üzletben, és látjuk, hogy az üzletnek a hátuljában föl van írva, hogy csapat milyen szabályok szerint dolgozzon együtt. To get better and better and better. Ahhoz, hogy jobbak és jobbak és jobbak legyenek. So, but even in a team, szóval még egy csapatban is, competition a verseny can be very, very destructive. Nagyon összezavaró tud lenni. And I was thinking about how Jesus was teaching about this. És gondolkoztam azon, hogy Jézus hogyan tanított erről. How he was teaching to avoid competition. Hogy hogyan tanított arról, hogy elkerüljük a versenyt. This kind of destructive competition. Ezt a megzavaró fajta versenyt. Pusztító. And how to avoid this competition? És hogy hogyan kerüljük el ezt a versenyt? By learning how to lay down your life for others. Hogy azzal, hogy lefektetjük az életünket mások. I would be so surprised to read in this same store in the rules. Annyira meglepődnék, hogyha ugyanebben az üzletben ezek között a szabályok között that you should lay down your life for your coworker. Azt olvasnám, hogy le kéne fektetni az életedet a más dolgozók előtt. It's like that would be funny actually to read. That would be awesome, but that would be unexpected. Lenne, de fantasztikus lenne, viszont ezzel együtt váratlan lenne ezt olvasni. But this is what Jesus was teaching. De ezt tanította Jézus. Let's read in a Matthew 18. Olvassuk el Máté 18. First 5 verses. Az elsőtől az 5. verséig. It says here, at that hour the disciples came to Jesus saying, "Who is the greater in the kingdom of heaven?"
Abban az órában oda mentek a tanítványok Jézushoz ezzel a kérdéssel. Ki a nagyobb a mennyek országában? And Jesus called a little child to him and set him in their midst. Erre Jézus odahívott egy kisgyermeket, közéjük állította, And said, Truly I say to you, unless you are converted and become as little children, you shall not enter into the kingdom of heaven. és így szólt. Bizony mondom nektek, ha meg nem tértek, és olyanok nem lesztek, mint a kisgyermekek, semmiképpen sem mentek be a mennyek országába. Therefore, whoever shall humble himself like this little child, this one is the greater in the kingdom of heaven. Aki tehát megalázza magát, mint ez a kisgyermek, az a nagyobb a mennyek országában. And whoever shall receive one such a little child in my name receives me. És aki egy ilyen kisgyermeket befogad az én nevemben, engem fogad be. So, what Jesus does, he calls a little child, Amit Jézus tesz, az az, hogy odahív egy kisgyermeket, inexperienced child, tapasztalatlan kisgyermeket, you know, and he sets him as an example. He says, like, look at him. és azt mondja, hogy és felállítja őt egy példaként. Nézzetek rá. Guess what is the strength of this child? Tippelj, mi a What is the power of this child? mi a hatalma ennek a gyermeknek? What is the strength? Milyen ereje van? So, in what is his strength? Miben van az ő ereje? And this child can only connect to others. Ez a kisgyermek csak másokhoz tud csatlakozni, kapcsolódni. This is where his secret is. És ebben van az ő titka. You know, this is how he gets his strength. Innen kapja az erejét. By connecting to others. Hogy másokhoz kapcsolódik. You know, and this is what Jesus is trying to say. És ezt próbálja Jézus is mondani. You know, he takes all the experience and, you know, experienced adults. Veszi a tapasztalt felnőtteket. And he says, és azt mondja, so what do you think, guys? Szóval mit gondoltok, emberek? About this child? Erről a gyermekről. And what do you think about yourself? És mit gondoltok önmagatokról? So, what about your life? Mi van a ti életetekkel? You know, are you really thinking that you can be better than others? Tényleg azt gondolod, hogy tudsz másoknál jobb lenni? You know, if you do something more, if you know, do something better, hogyha faster, valamit jobban, többet, gyorsabban csinálsz, smarter than others, mint mások. so will you be happy? Akkor boldog leszel? You know, if you will look down at somebody else. Hogy akkor boldog leszel, hogyha másokat lenézel? You know, and you think this person is crazy. És azt gondolnád, hogy ez az ember ez őrült. Thank Jesus I'm not. És hála Istennek nem vagyok. You know, I'm not crazy like this. Hála Jézusnak nem vagyok ilyen őrült, hanem normális vagyok. You know, do you think he will be better actually in my eyes? Gondolod, hogy ez az ember jobb lesz az én szemeimben? You know, so, and then the second word is comparison. És a második szó az összehasonlítás. You know, actually it's very useful principle in learning. És ez egy nagyon hasznos elv a tanulásban. You know, by seeking the contrast in between things. Keresni a különbségeket dolgok között. And we can seek this contrast in more objective way. És tudjuk ezt a különbséget keresni. Or I'm sorry, we can see those things more objective way if we compare them. Vagy tudjuk ezeket a dolgokat objektívebben látni, amikor összehasonlítjuk őket. So comparison can be useful. Úgyhogy összehasonlítás tud hasznos lenni. You know, but again, de akkor megint, when you speak about comparison in relationships, amikor az összehasonlításról beszélsz kapcsolatokban, it can be devastating, can be destructing. Akkor pusztító tud lenni. You know why? Tudod miért? Because it doesn't recognize somebody's need for grace. Mert nem ismeri el egy ember szükségét a kegyelemre.
You compare yourself to somebody, összehasonlítod magadat valakivel, and you have no idea how much the other person you're comparing yourself to needs grace right at that moment. és fogalmad sincs, hogy ez a másik ember, akivel te magadat hasonlítod, mennyi kegyelemre van szüksége. Maybe this is the last, he has the last hope. Talán ez az talán egy utolsó reményben él. Maybe this is the last drop, this is the last, chance he gives to life, or I don't know. Talán ez az utolsó lehetőség, amit az életének ad. So when you want to learn something, Szóval amikor szeretnél valamit tanulni, comparing things, it's okay, it's great. Összehasonlítani dolgokat, akkor nagyon jó, talán még hasznos is. But when you think about comparing yourself to somebody else, de amikor arról beszélsz, hogy összehasonlítani magadat mással, we have to be so careful with this. Akkor nagyon óvatosnak kell lennünk vele. And think about how much grace we ourselves need. És gondolj bele, hogy magunknak mennyi kegyelemre van szükségünk. And then you will be able to recognize that other person needs grace too. Akkor meg lesz rá a képességet, hogy észrevedd, hogy másnak mennyi kegyelemre van szüksége. And I thought about actually spirituality in relationships. És utána a szellemiségről gondolkodtam kapcsolatokban. Any relationship bármilyen kapcsolatban. without grace in it, Bármilyen kapcsolatban, hogyha nincsen kegyelem, lacks spirituality. Any mint a relationship. szellemiség. If in relationship there is no grace, Hogyha nincsen kegyelem a kapcsolatban, then this relationship has no chance to be actually spiritual. akkor ennek a kapcsolatnak nincsen lehetősége arra, hogy szellemi legyen. It can be business relationship. Lehet üzleti. It can be, I don't know, like teacher and student. Lehet tanuló és tanító. Any other relationship. I don't Vagy know. bármi, Cannot akármi come up másik. with Nem anything tudok else. másra előjönni most. But all relationship without ingredient of grace. De hogy bármilyen kapcsolat a kegyelem nélkül, There's no chance. azoknak nincsen lehetőségük. Nincsen. Think about this. We don't have enough information Nincsen elég about other person. információnk számunkra a másik emberről. We don't have a full information about other person. Nincsen összefogható információ. That we would be able to come with objective conclusion about his life. Ami által objektív összefoglalást és levonást tudnánk hozni. So a másik we have to know emberről. everything about the person Mert mindent tudnunk kell a másik emberről. in order to have an objective, opinion and conclusion. Ahhoz, hogy objektív véleményünk legyen erről az emberről. But we don't. De nincsen. Do you know another person so well, like his daily thoughts, his daily, steps? Ismered azt a másik emberet annyira, hogy a napi gondolatait, a napi lépéseit tudod? No, we No, don't. nem. But comparison based on subjectivity De az összehasonlítás szubjektív módon leads to unhealthy relationships. Egészségtelen kapcsolatokhoz vezet. There is no chance for the relationship to be healthy. Nincsen lehetősége a kapcsolatnak ahhoz, hogy egészséges legyen. Just looking at the person subjectively. Nézd rá egy másik emberre szubjektív módon, It's like, and then compare. és utána hasonlítsál. It's crazy. Ez őrült. 2 Corinthians 10:12. A Karintus, 2 Corinthians. második Karintus 10:12. Verse 12. Yeah. It says, "For we do not dare to rank or compare ourselves with some of the ones commending themselves, but they measuring themselves among themselves and comparing themselves to themselves are not perceptive." Tehát 2 Korintus 10. Igen. 12. Mert nem merjük magunkat azokhoz számítani, vagy hasonlítani, akik magukat ajánlják, mert azok nem járnak el okosan, hiszen önmagukat magukhoz mérik, és magukhoz hasonlítják.
Actually, very strong verse. Ez egy nagyon erős vers. And I thought, like, I should take a time, És arra an gondoltam, effort, időt és energiát fektessek, to look for spiritual solutions hogy szellemi megoldásokat találjak. in a challenging situation. Egy kihívó szituációban. There are so many challenging situations. Nagyon sok kihívó szituáció van. So many. Nagyon-nagyon sok. I guess this is the best thing, to take our time and effort to look for spiritual solution. Szerintem ez a legjobb megoldás, hogy az időt és energiát fektetünk abba, hogy szellemi megoldást találjunk. And instead of criticizing person, És ahelyett, hogy kritizáljuk a másik embert, we would start to learn trusting God that He's working in the life of this person. megtanulunk bízni Istenben, hogy ő dolgozik ennek az embernek az életében. Yes, because God works in everybody's life. Mert Isten minden ember életében dolgozik. In somebody's life more slowly, in somebody's life more fastly. Egy embernek az életében lassabban, egy másik ember életében gyorsabban. And as a church, we're together. És mi gyülekezetként együtt vagyunk. But everybody's growing in their own way. De minden ember a saját módján In their own pace, in their own speed. A saját sebességében. And God works, personally in everybody's life. És Isten mindenkinek a saját életében személyesen dolgozik. Instead of criticizing another person, Szóval ahelyett, hogy kritizálnál egy másik embert, let's say God is working in his life right now. Mondjuk azt mondjuk, hogy Isten jelenleg az életében dolgozik. And also learn to recognize how vulnerable people are. És tanuld meg felismerni, hogy mennyire törékenyek az emberek. Yeah, people going through different kind of situations, they're in different phases of their life. Emberek különböző szituációkon mennek át, különböző szakaszaikon az életüknek. Because isn't it what we would like that others would do to us? Nem ez az, amit másoktól elvárnánk, hogy csináljanak That people felénk? would be patient with us. Hogy türelmesek legyenek velünk. Even when we dramatically fail. Még akkor is, amikor dramatikusan elbukunk. This is what I would like what I would like others to do with me. Ezt szeretném, hogy mások felén tegyenek. In 1 Corinthians 13, Első Korintus 13-ban, it says that love endures all things. Azt mondja, hogy az szeretet túlél mindent, eltűrik mindent eltűrik. And always finds a way. És mindig talál egy módot. Always searches for the way. És mindig keres egy útat. Love is always in search. Szeretet mindig keresésben van. This is the divine creativity. Ez a különbséget tevő kreativitás. Divine, it's Isteni kreativitás. This is what we are called to. Felé vagyunk elhivatva. To have divine creativity, to be spiritual. Hogy legyen isteni kreativitásunk, hogy szellemiek legyünk. And to be loving. És hogy legyünk szeretetteljesek. Don't compare. Ne hasonlíts. Don't compete. És ne versenj. Speaking about relationships. Kapcsolatokkal kapcsolatban. Enjoy that you are received so much grace. Élvezd, hogy annyi kegyelmet kaphatsz. Swim in the grace that God provided for you. Ússzál a kegyelemben, amit Isten számodra szolgál. Enjoy this. Élvezd ezt. And then you will have less, critical spirit. És emiatt kevesebbé törékeny kritikus szellemed lesz. Yes. So that's it. Ennyi mára. I hope you're doing good in this cold weather. Remélem, hogy jól vagy ebben a hideg időben. If you are sick, God bless you and heal you. Hogy Isten gyógyítson és Isten áldjon. If you are sick, hogyha beteg vagy. if you are all right,
Hogyha minden rendben van, God bless you and keep you like this. akkor Isten áldjon és tartson meg így. That's a great way to live your life. Az egy tök jó módja annak, hogy éld az életet. And see you soon. Hamarosan találkozunk.